Következő kérdés magától a Nagy úrtól. A kérdés úgy szól, hogy hány magas sarkúja van Hámorisac Révinek? A válasz 73, B válasz 52, C pedig 20. Egyedül a 9. C válaszoltak nyersen a kérdést. Hámorisac Révinek 73 pár magas sarkúja van. Következő kérdés, hogy mi volt a 12. B-sek szecskavatójának témája? A. Harry Potter, B. Kaszinó, vagy C. Cirkusz. Hát nem tudom, hogy tanulmányoztátok az iskola történelmét, de mindenki helyesen válaszolt. Valóban kaszinó volt a szecska tematikája a B-seknek. Vége van a hétnek, úgyhogy még lassan én is lépek. Felülök a kocsiból, zsatalej buliból, sajnálom, ha itt marad, nem jössz velem kocsika. Fogjátok meg szépen ti is, meg a fiátok, beszéljetek lassan, még annyit így elmondom, mi van veletek gyerekek, ebben egyszer élünk, milyen odaérünk, szenteket a élünk, hadd lássák, hogy milyen ez a brigád. Hadd lássák, hogy milyen ez a budapesti brigád, hogy dobom a víz, mert van itt egy íz olyan gáz, amire ma rá fogok mászni. Gyönyörűséges Afrodité, nem csodálkozunk, hogy mindenki dicsér. Bár nehezen vagy megfejtető, mint a százalékszámítás, mégis könnyen megy neked a szerelem beállítás. Sokan azt hiszik, hogy olyan kicsi az erőd, mint egy papucsállatka, de mi tudjuk, hogy te vagy a szerelem és a szépség alapja. Nagyságod akár egy rudapitakusz, reméljük előlünk soha nem futsz. Tudása sok elemből áll, akár a periódusos rendszer, nem csoda, hogy előtted állunk ilyen nagy kedvel. Az irodalom alappérére vagy, akár egy verslap, nem meglepő, eléd állva kerülget a lámpaláz. Akik nem tudnak angolul, azok is tudják, mi az a dolg, szintúgy, ahogy minden ember ismeri nagyság. Szemünkben egy spekterling vagy, úgy a gondolat nyugodni nem hagy. Mi téged nagyon szeretünk, elhásra sem feledünk. Akkor indul! Jó, vége! 9. elnyelmetre az első előző. 3, 2, 1, start! hogy mondassa el veletek az esküt. Bocsánatot szeretnék kérni, előbb térdeljetek le, hát úgy illik, az Istenek előtt álltok, gyerekek. Akarom még mindenki letérdel. És akkor az eskü. Visszavonhatatlanul fogadom. Mondjátok utálom. Visszavonhatatlanul fogadom, hogy a végzősök parancsát soha meg nem tagadom. Nekem minden kívánságuk dekrétum, minden szavuk írgalom, végzős példaképeim, ha szembe jönnek, gyakran elárasztanak az örömkönnyek. Míg ők isteneim, kik felettem állnak, útjukban engem sosem találnak.
Mikor az aulába toppanok, és egy szabad padra ránézek, eszmélek, Isteneim, ez a pad a tiétek. Ha a büfében düledező sorok állnak, engem azt ott gyarapítani nem találnak. Az utolsó vimpit előlük meg nem veszem. Átadom nekik az ebédszünetem. Fogadom, hogy az Olimposzon belül és kívül is. A felelésekre mindig elsőként jelentkezem. Életem árán is hódolok Isteneimnek. Kik nekem a mindenséggel egyenlőek. Esküvet most ünnepélyesen leteszem. És hogy azt sose feledjem. Termemben már is kifüggesztem. Bravo! Az eredmények megszülettek, és hát nagyon szoros mezőny alakult ki. A 4. helyezést a 7. C osztály érte el. Gratulálunk! Jöjjön ki egyet rátvenni az oklevelet! Harmadik helyen végeztek tiszta, egyenes küzdelemmel. A pusztító Poseidon osztálya, a 9. Enya! Hatalmas az izgalom, látom mind a két osztályon. Amit most kimondok, azután egyértelműen van egy kinyer. A második helyzet a 2024-es Szecska olimpián. A 9. C osztály! Gratulálok, és hát az esküvői tortát nem más,